És jövőre fog menni. Nem. Személytől már nincs kedved újra. Gyere, hadd mutatkozzak el. Megmondalak! Mi? Nem csináltunk semmit. De látom, hogy néztek. Nézés, az nem elég. Ezt nem kell akarni. De mi beizasztatok játékot! Jó, ez mit kell? Majd később játékot. Mit csak még csak egy nedvesek úgy nevetsének. Az nem, de az de a Lego az játék. Azt tudom, de azt nem jutottuk be. Akkor ti próbáljátok ki. Mi? Ide bejön. Jó, én bejövök. Csak egy csali. Tudsz? Csali. És akkor mi van, hogyha csali? Nincsen csali. De